Richter Gedeon belföldi nagykereskedelmi raktár működése. A Richter Gedeon nyílt részvénytársaságot, Magyarország egyik meghatározó gyógyszergyárát 1901-ben alapította a vállalat nevét adó gyógyszerész, aki ezzel nem csak a cég, de az egész magyar gyógyszeripar alapjait tette le. A kezdetben kisüzemi gyártás színhelye a még ma is működő Üllői úti Saspatika volt. Az ipari szintű gyógyszertermelést az 1907-ben Kőbányán felépült üzem indította el. A vállalat több mint 100 éves története fordulatokban gazdag. Az első, majd a második világháború, az azt követő államosítás, majd a rendszerváltás és az ezeket kísérő piaci változások folyamatos alkalmazkodást igényeltek a vállalattól. Az 1994-es, 95-ös és 97-es privatizációs program az állami tulajdonrész fokozatos csökkenését eredményezte. 2004-ben nemzetközi kötvénykibocsátási tranzakció zajlott le, mely támogatta a nemzetközi esedés körülményei között a marketingorientált vállalati stratégia folytatását, oly módon, hogy az állam részvényesi jogának középtávon történő fenntartását biztosítja. A Richter mára kelet-közép-európai regionális multinacionális társasággá nőtt. A régióban egyedülálló 5 világrészre kiterjedő piachálózattal rendelkezik, termékei így a világ csaknem 100 országába eljutnak. A társaság 30 országban van jelen, összesen 4 gyártóhellyel, 30 képviseletirrodával, valamint 14 kereskedelmi leányvállalattal és nagykereskedelmi vállalattal. A magyar cégek közül egyedülálló piachálózata felülelik az Európai Unió országait, az Amerikai Egyesült Államokat, a FÁK tagállamait és Japánt, valamint a keleti térségeket. Kiterjedt marketing és disztribúciós hálózatot működtet Magyarországon, a Független Államok Közössége országaiban és Kelet-Európában. A társaság sikerének titka többek között az évszázadok alatt felhalmozott tapasztalatokban, az értékes szaktudásban rejlik. Kiemelkedő innovációs tevékenysége elismeréseként 1996-ban a Szellemi Tulajdon Világszervezete a Richtert, mint a legaktívabb szabadalmi bejelentőt aranyéremmel tüntette ki, míg a Magyar Innovációs Szövetség hatóanyagok kifejlesztéséért 1995-ben, 96-ban, 97-ben, 2001-ben és 2005-ben innovációs díjban részesítette, 2003-ban és 2006-ban a társaság elnyerte az innovációs nagydíjat, illetve 2006-ban a Richter vérnyomás csökkentő készítményét az év gyógyszere díjjal ismerték el. A vállalatban felhalmozott tudás ugyanakkor nem csak a kutatásfejlesztés esetében meghatározó forrása a sikernek, igaz ez a vállalati működés egyéb működési területeire, így az értékteremtő folyamatok, ezen belül a logisztika menedzsmentjére is. A termékek belföldi disztribúciójának zökkenőmentes lebonyolításában kulcs szerepe van a belföldi nagykereskedelmi raktárnak, mely folyamatszemléletben a modern termékazonosítási módszerek és informatikai megoldások használatával biztosítja a hatékony és gazdaságos működést. A raktár a hazai nagykereskedők és kórházak ellátásában kulcs szerepet tölt be. A nagykereskedelmi raktár komissiózó raktár, ahol a megrendelőknek történő kiszállítás egysége nem egyezik meg a raktárban használt tárolási egységgel. A megrendelések több különböző gyógyszerkészítmény változó mennyiségeire vonatkoznak, és az egyes termékekből egyszerre igényelt árumennyiség kisebb a tárolási egységben elfoglalt mennyiségnél. A kiszállítási egységek tehát különböző gyógyszerkészítmények komissiózása révén keletkező inhomogén egységrakományok. A raktár a benne zajló fő folyamatoknak, illetve azok térigényének megfelelően 6 nagy területre bontható: áruátvétel, háttértároló, komissiózó terület, utántöltési terület, ellenőrzés, és végül, de nem utolsó sorban árukiadó részleg. A kezelt termékkör specialitásából adódóan a termékek tárolása során 3 különböző hőmérsékletű tárolótér kialakítására volt szükség. A szobahőmérsékletű tároló esetében 15-30 Celsius fok közötti, a hűvös tárolótérben 8-15, míg a hűtött esetében 2-8 fok biztosítása szükséges. Az egyes tárolóterületek hőmérsékletét számítógépes támogatással a raktárirányítás folyamatosan ellenőrzi. A szobahőmérsékletű és hűvös tárolótérben a beérkező egységrakományok, raklapok tárolása állványokon történik, míg a hűtött tárolótérben tömbös tárolás valósul meg. A háttértárolókban az áruk elhelyezkedése úgynevezett kaotikus elven működik, tehát az egyes konkrét termékek számára nincsenek előre kijelölt fix tárhelyek, a rakatok elhelyezését a számítógép az állványok adott pillanatban érvényes kihasználtsági adatainak ismeretében határozza meg. A tárhelyek kijelölésekor a számítógép például fontos prioritásként kezeli a bejárási útvonalak minimalizálását,
így az árut nem szórja szét az egyes állványfolyosók között, jellemzően a háttértárolót folyamatosan egyik oldalról indulva tölti fel. Fontos szempont a betárolandó rakat mérete is, a kis mennyiségek az úgynevezett felezett tárhelyre kerülnek. Természetesen minden esetben lehetőség van a számítógép által felkínált tárhely módosítására is. A komissiózó raktárterület közepén U-alakban elhelyezkedő állványok ugyanakkor már fix tárhellyel rendelkeznek, tehát minden terméknek önálló és állandó tárhelye van. Az egyes termékek tárhelyeinek az állványrendszeren belüli elhelyezése is szigorú logikát követ. A tárhelyek kijelölésére ABC elemzés alapján alapvetően az egyes gyógyszerkészítmények forgalmi adatainak figyelembevételével került sor. Ennek eredményeként lehetővé válik a komissiózási útvonalak minimalizálása. A tárhely kijelölés optimalizálása során további szempontok, így például a termék törékenysége is fontosak voltak. A törékeny áruk, így jellemzően az injekciók, a komissiózási útvonal végén kaptak tárhelyet. Ez biztosítja, hogy a kiszedési folyamat során a termékek ne kerüljenek a komissiózott raklap legaljára. A munkatársak a komissiózó raktár alsó állványait használják a rendelés-specifikus árukigyűjtés során, az U-alakú állvány felső tárhelyei pedig úgynevezett utántöltési területek, ahonnan a komissiózás során kiürülő tárhelyek közvetlen feltöltése megtörténik. Az utántöltő raktártér ismételten kaotikus rendszerű. A komissiózási tevékenység folyamatosságának biztosítása érdekében a raktár a komissiózott terület felső állványai mellett rendelkezik egy további utántöltési területtel. Ez a tömbös tárolási terület, amelyet a raktár szakzsargonjában földnek neveznek, akkor játszik fontos szerepet, amikor mind a komissiózó tárhely, mind a közvetlen utántöltési területről kifogyott az éppen kigyűjtendő áru. Ilyenkor a háttérraktárból a terméket erre a másodlagos utántöltési területre viszik, a földre helyezik, ahonnan akár közvetlenül is megtörténhet az áru komissiózása, a kiszedési folyamat így nem szakad meg. A komissiózási folyamatot követően a komissiózott termékek raklap mennyiségenként az ellenőrzési területre, az úgynevezett fésűbe kerülnek. A raktár 3 ilyen ellenőrzési ponttal rendelkezik, tehát 3 különböző partner 3 különböző szállítás komissiózott rakományainak párhuzamos ellenőrzését tudja végezni. Itt kerül sor az ellenőrzés alapjául szolgáló, illetve az árut kísérő dokumentumok nyomtatására, továbbá a komissiózási feladat mennyiségi ellenőrzésére. Ezt követően a raklapot informatikailag az ellenőr az árukiadóba kitárolja. A kitárolás fizikai végrehajtását, a rakat fóliázását követően a megfelelő raktári feladatba bejelentkezett targoncás hajtja végre. Az árukiadóban kerül sor a vevői megrendelésnek megfelelően komissiózott áru kiszállításig történő átmeneti tárolására. Az árukiadó területén is azonosító kóddal ellátott tárhelyek kialakítására került sor. A tárhelyek nem fixek, azaz nincs minden egyes megrendelő partnernek állandó tárhelye az árukiadóban. Az árukiadó a raktári tevékenység eredményeképpen folyamatosan töltődik fel. A nap folyamán komissiózott árut jellemzően másnap reggel a partnerek saját járművel vagy logisztikai szolgáltatójuk révén szállítják el. A hűtött és hűvös tárolást igénylő termékek esetében az ellenőrzés után a vevőre komissiózott áru visszakerül a megfelelő hőmérsékletű tárolóterületre, ahol azt a kiszállításig külön helyen tárolják. Raktári folyamatok. A raktár tevékenységrendszere, mint azt már említettük, 6 fő folyamatra bontható. Ezek a következők: áruátvétel, betárolás, utántöltés, komissiózás, ellenőrzés és kitárolás. Ezek a fő folyamatok 2 nagy részre bonthatók. Az áruátvétel és a betárolás a raktár bemenő folyamatai, melyek biztosítják, hogy a vevőigények kielégítéséhez szükséges termékek a raktárban rendelkezésre álljanak. A komissiózó terület feltöltése maga a komissiózás folyamata, illetve az ellenőrzés és a kitárolás a raktár kimenő folyamatai, melyek során a rendelkezésre álló árukészlet segítségével a konkrét vevői igények kiszolgálása megtörténik. A raktár bemenő és kimenő folyamatai között mintegy ütközőként helyezkedik el a háttértároló, ahol a kezelt termékek egységrakományainak tárolására kerül sor. Nézzük először a raktár bemenő folyamatait. A raktár egyaránt kezel Richter által gyártott saját készítményeket és más gyógyszergyártóktól vásárolt termékeket. Valamennyi készítmény először a készáru raktárba kerül bevételezésre, amely karanténraktárként funkcionál. A terméket addig itt kell tárolni, míg a minőségbiztosítás fel nem szabadítja. Ezt követően lehet őket a belföldi nagykereskedelmi raktárba átszállítani. A gyógyszeripar sajátos követelménye az, hogy a raktárba történő beszállítás és tárolás esetén minden szállítási egységnek, más néven rakatnak, cikkre és sarzsra homogénnak kell lennie. Ez azt jelenti,
hogy egy-egy szállítási egységben azonos hatóanyagtartalmú, azonos kiszerelésű és ugyanolyan nyelvezetű terméknek szabad csak megjelennie. Sőt, egy szállítási egységben csak egy gyártási tételben létrehozott, a gyógyszeripari terminológiával élve egy sarzsból származó termékek lehetnek. A Richter saját gyártású termékeinek szállítási egységei már a gyártósor végén vonalkódos azonosítót, úgynevezett PCMS címkét kapnak. Ez tartalmazza a termék azonosításához szükséges valamennyi fontos adatot, így például a termék nevét, hatáserősségét, kiszerelését, a gyártási számot, azaz a sarzs számát. Ez a PCMS címke minden rakatra rákerül, és végigkíséri a raklap életét egészen addig, míg az teljesen el nem fogy. Mint arról már szó volt, a vásárolt áru is elsőként a karanténraktárba kerül. Itt az árubevételezésekor a termék minden egyes szállítási egységére rakatazonosítót nyomtatnak. Ez az azonosítószám a PCMS címkéhez hasonlóan tartalmazza az adott termék, illetve rakat azonosításához szükséges valamennyi információt. A belföldi nagykereskedelmi raktáron az áru bevételezése az említett azonosítószámok vonalkódó segítségével történik. Az áruátvétel, de a raktári működés valamennyi más további belső folyamatát és tevékenységét is fejlett informatikai eszközök támogatják. A vállalat használja az SAP integrált vállalatirányítási rendszerét, annak raktárgazdálkodás modulját, melyhez az úgynevezett RAMIR, azaz raktári anyagok mozgatását irányító rendszer, egy rádiófrekvenciás raktárirányítási és üzemeltetési rendszer kapcsolódik. A raktári folyamatokhoz kötődő információáramlást, ezen belül például kiemelten a készletváltozást online adatátvitellel a RAMIR rendszer biztosítja. Mind a beérkező áruk, mind a raktáron belüli különböző operációs területek vonalkód alapú azonosítóval rendelkeznek. Az egyes tevékenységek elvégzésére jogosult és azért felelős alkalmazottak egyéni jelszóval jelentkeznek be az informatikai rendszerekbe. Az egyes folyamatok elvégzésénél az árura operációs területekre vonatkozó vonalkódos azonosítóknak és a bejelentkezett dolgozóknak az összehangolását az informatikai rendszer végzi el. Az árubevételezésnél ez konkrétan azt jelenti, hogy a raktárba érkező készletet a rajta lévő vonalkód saját gyártású termék esetén a PCMS címke leolvasásával a bevételezést végző munkatárs azonosítja. Az azonosítással egy időben az eddig úton lévő készletként számon tartott árumennyiség átkerül a nagykereskedelmi raktár készletállományába, mégpedig annak készlet bevételezésre várva elnevezésű típusába. Az áru azonosítását ezzel párhuzamosan és automatikusan megtörténő készletrevételét követően a minőségbiztosítást végző kolléga jelentkezik be a rendszerbe, és végzi el az áruátvételhez szükséges tevékenységeket, a dokumentáció ellenőrzését, szükség esetén mintavételezést. Megfelelőség esetén engedélyezi a betárolást. A betárolás engedélyezését követően a raktárirányítási modul automatikusan betárolási feladatot generál. A betárolási feladat első lépéseként kiadja az utasítást, hogy az adott rakatot a háttértárolóhoz vezető állványvégek közül melyikre kell helyezni, majd ezt követően azt is meghatározza, hogy a raklap a háttértároló melyik konkrét tárhelyére kerüljön elhelyezésre. Az egyes feladatok végrehajtására bejelentkező munkatársak saját jelszavukkal azonosítják magukat. Az azonosító számok és jelszavak összeillesztése biztosítja, hogy probléma esetén utólag bármikor meg lehet keresni, hogy az adott tevékenységet ki és mikor végezte el. Az áru háttértárolóba helyezésével egy időben a raktáron belüli készletnyilvántartás is megváltozik, az áru a betárolást követően már készlet háttértárolóban típusként kerül nyilvántartásra. Az informatikai rendszer természetesen azt is nyilvántartja, hogy az adott áru a háttérraktár mely konkrét tárhelyén található. A vonalkód alapú azonosítás révén az egyes operációs területeken lévő készletek folyamatosan változó mennyiségét és összetételét pontosan nyomon lehet követni. Mint azt a korábbiakban említettük, a raktár kimenő folyamatai a komissiózó terület feltöltése vagy utántöltése, maga a komissiózás, az ellenőrzés és a kitárolás. A kimenő folyamatok egy része a komissiózó terület utántöltése és maga a komissiózás, az áruvevő specifikus igényeknek megfelelő kiszedése egyazon raktárterületen megy végbe. Annak érdekében, hogy a két folyamat és az ezekből fakadó különböző irányú árumozgás egy térben történő megjelenése ne okozzon zavart, az egyes fő folyamattípusok hullámokban követik egymást. A raktár alapvető magfolyamata maga a komissiózás. Néhány komissiózási hullám után
amely számos vevő megrendeléseinek kigyűjtését foglalja magában, utántöltési hullám következik. Ennek során a raktárirányítási rendszer megvizsgálja, milyen termékekből milyen mennyiségek állnak a következő kiszedési hullám számára a komissiózó raktártérben rendelkezésre, és a hiányzó árut a rendszer után tölti. Ezt követően újraindulhat a raktár központi jelentőségi folyamata, maga a komissiózás. A komissiózási hullám kezdetén rendelkezésre álló indulókészletszintet a szakemberek a jellemző keresleti adatok alapján kalkulálják. Természetesen előfordulhat, hogy az adott komissiózási hullámban megjelenő feladat elvégzéséhez a rendelkezésre álló komissiózó készlet mégsem bizonyul elegendőnek. Ilyenkor a raktárirányítási rendszer érzékeli a hibát, a készlethiányt, és az aktuálisan hiányzó termékre vonatkozóan sürgős utántöltési feladatot ad ki. Ezeknek a normál utántöltési hullámokon kívül eső feladatoknak az esetében a feltöltés nem közvetlenül a komissiózó raktártérbe vagy az azt kiszolgáló utántöltési raktárterületre történik meg. Ilyenkor az extra utántöltési feladatot végző munkás az árut a már említett önálló operációs területre, az úgynevezett földre helyezi. Innen történik meg a komissiózási feladathoz szükséges termékek közvetlen kigyűjtése. Így biztosítható a komissiózási hullám befejezése, amelynek lezárultában a földön lévő árukészlet a normál komissiózó raktártérbe kerül át. Mint azt már korábban hangsúlyoztuk, a raktár alapvető folyamata a komissiózás, amelynek irányítása összetett folyamat. A folyamat összetettségének egyik meghatározó forrása, hogy biztosítani kell a vállalat kereskedelmi osztályához beérkező konkrét megrendelések és az ebből adódó komissiózási feladatok összehangolását. A megrendelő, legyen szó akár gyógyszernagykereskedőről, akár kórházról, rendeléseit természetszerűen saját igénye alapján határozza meg. Ezek a rendelések, tehát hogy milyen termékekből milyen mennyiséget igényel a vevő, ritkán esnek egybe a raktár hatékony működése szempontjából alapvető fontosságú mennyiséggel, az egy raklapra kiszedhető áru volumenével. A raktárban a komissiózás az egyes vevőkhöz rendelt raklaponként történik. Amennyiben a partner kevesebbet rendel, mint egy raklapnyi árumennyiség, a raktárnak nem sok választási lehetősége van, azt egy komissiózási feladatként végzi el. Más a helyzet abban az esetben, amikor a rendelési mennyiség meghaladja az egy raklapnyi mennyiséget. Ilyenkor szükség van a rendelési volumenek raklapmennyiségű komissiózási feladatokká történő lebontására, majd a komissiózás végeztével ezeknek a vevői rendelés szempontjából összetartozó, de a raktár belső folyamatai szempontjából viszont megbontott komissiózási feladatoknak vevő szerint történő összerendezésére. A vevői megrendelések a vállalat belkereskedelmi osztályára érkeznek be. Minden beérkező rendelés kap egy úgynevezett rendelési számot, mely alapján az SAP-ban végigkövethető a rendelés, illetve a rendelés teljesítés folyamata. A belkereskedelmi osztály ezeket a rendeléseket ugyanakkor jellemzően nem küldi meg közvetlenül a nagykereskedelmi raktár számára. A beérkező rendelésekből úgynevezett szállítási feladatokat képez, amely során figyelembe veszik az egyes konkrét megrendelések valamennyi paraméterét, a szállítási határidőtől kezdve a fizetési feltételeken keresztül mindent. Ezek alapján határozza meg a belkereskedelmi osztály a szállítási feladatokat, amelyeket az SAP-ban a raktár teljesítendő feladatként kap meg. A szállítási feladatok saját azonosítót kapnak, ez az úgynevezett szállítási szám. Természetesen nyomon lehet követni, hogy egy megrendeléshez milyen szállítási számok tartoznak. A raktárba beérkező szállítási feladat, mint említettük, jellemzően meghaladja a raklapnyi áru mennyiséget, ezért a raktárirányítási rendszernek azt szét kell bontani konkrétan elvégezhető komissiózási feladatokra. A raktár az SAP-ban megjelenő szállítási feladatokat konvertálja a RAMIR raktárirányítási és ütemezési rendszerbe. A szállítási feladat raklapszintű komissiózási feladatokra történő lebontását már a RAMIR végzi el. A komissiózási feladatra bejelentkezett dolgozó mobiltermináljára lépésenként kapja az elvégzendő feladatokat. Először a munkatárs felveszi a kiszolgálandó vevő egy konkrét raklapját azonosító címkét, illetve egy ehhez tartozó raklapot. Ezekkel felkeresi a terminálon megjelenő komissiózó tárhelyet. A komissiózandó terméket a termékazonosításra használt PCMS címke leolvasásával azonosítja, majd a komissiózandó mennyiséget kiszedi. Bármilyen probléma adódik, nem jó tárhelyet keres fel a munkatárs, vagy nem a megfelelő PCMS címkét olvassa le, a rendszer azonnal sípolással jelzi a hibát. A kiszedési feladat befejezése után új feladat jelenik meg a pontos tárhely, termékazonosító és a szükséges kiszedési mennyiséggel együtt. A tárhelyről komissiózott tételek mennyiségei informatikailag hozzárendelődnek a csomagcímkéhez, miközben az adott tárhelyi készlet a komissiózott mennyiséggel csökken.
Amennyiben a raklap megtelt, vagy nincs több feladat, a dolgozó a raktár ellenőrzési pontjára, a fésűbe viszi a raklapot. Mint arról korábban már szót ejtettünk, a raktár szobahőmérsékletű tárolást igénylő termékei számára 3 fésű, azaz 3 végső ellenőrzési pont áll rendelkezésre. Minden fésűbe ellenőrzési pontra természetesen csak adott partner egy szállításához tartozó komissiózott raklapok kerülhetnek. Ez azt is jelenti, hogy egyszerre 3 szállításra történhet párhuzamosan komissiózás a raktárban. A számítógépes nyilvántartás alapján az ellenőrzést végző kolléga tudja, ha egy adott szállítási feladat komissiózása befejeződött. Az ellenőr a csomagazonosító alapján 2 példányban úgynevezett csomaglistát nyomtat, mely már tartalmazza a vevő nevét, a vevő szállítási számát, részletesen a komissiózott tételek azonosítóit és mennyiségeit. Ez alapján történik az ellenőrzés. Amennyiben a raklapra kigyűjtött mennyiségek megfelelnek a számítógépes rendszer szerinti mennyiségeknek, sor kerül a raklap csomagolására és a csomaglista raklapra történő erősítésére. Ez a csomaglista fontos információbázisa lesz a megrendelőnek az átvételkor. Ebből tudja, hogy adott raklapon milyen termékek milyen mennyisége található. Szükség esetén az ellenőr a raklapon lévő, nem gyűjtő csomagolásban kiszedett, hanem kisebb darabszámú termékeket kötegeli, összegumizza. Lehetősége van továbbá arra, hogy a komissiózás során adott megrendelő szállítási feladatához tartozó részrakatokat, azaz nem raklapni mennyiségeket összevonja, és úgynevezett összevont csomaglistát készítsen az új összevont raklap számára. Ezt követően az ellenőr kijelöli, hogy az adott raklapot az árukiadó, mely átmenetileg a szóban forgó vevőhöz rendelt tárhelyére kell szállítani. A raktár napközben folyamatosan végzi feladatait, a komissiózott raklapok az egyes megrendelő számára kijelölt kiadó területen gyülekeznek. A kiadó másnap reggelre megtelik. A vevő megérkezésekor a raktár az informatikai rendszer segítségével kitárolási feladatot generál. Az árukiadó területre bejelentkezett targoncás termináljára kitárolási feladat érkezik, amely alapján felkeresi, majd vonalkód leolvasással azonosítja a raklapot, majd az árukiadó kapu vonalkód azonosítójának leolvasása után az árut kiszállítja a rámpára, azaz kapura teszi. Ezzel párhuzamosan megtörténik a raklapon szereplő árumennyiség készletről történő levétele, a kiadott árumennyiség már nem a raktár saját készleteként kerül nyilvántartásra. Az árukiadó kapu vonalkódjának leolvasásával párhuzamosan további 2 fontos lépésre kerül sor. Egyrészt a raktárban szállítólevél kerül nyomtatásra, amely a közúti fuvarozást kísérő okmány, másrészt a leolvasás jelzi a belföldi értékesítési osztály számára az árukiadás tényét, a szállítási feladat, illetve a mögötte meghúzódó vevői rendelés teljesítését, ezért megtörténik a számla nyomtatása és postázása. A logisztikai konkrét vevőkiszolgálási ciklusa ezzel lezárult.